minden rendben lesz. Most már far away, far away. I am titanium. Melyik lapokat zárhatom be? Sziasztok, csibék! Mindjárt figyelek rátok is, csak még egy icipicit ellézengek, tudjátok, szokásos stream kezdete. Csekkolunk mindent is. Jó, van streamünk YouTube-on is, jön a notification is, minden működik. Itt a szeribot is. Szeri van, szeribot. Shop frissült. Nagyszerű. Sziasztok! Hi, Sushi! Hi! Thank you for the reminder. Okay, I take a sip. How are you doing? Hi. Nice to see you again. Thank you for being here. Nothing to lose. Oh my. Far away. Come back, please. Don't do this to me. Please. I'm begging. Okay. Retry. Here we go. Please. Thank you. Mi újság, csibék, hogy vagytok? How are you doing today? How are you? Hi, I'm doing okay. So, how are you? Thank you, I'm a little bit exhausted, but I'm fine. I'm doing fine. I'm so proud of myself because, yes, it took too much time and the stream got delayed because of it, but my first ever sticker pack is out on my Ko-fi shop, which I'm very proud of. Let me show you. Let me show you the picture of it. The cover. I literally just put together in 1 or 2 minutes. What? Here it is. Very simplistic. Very neat. This is the wall of them. Yes. Kawaii chicken. They are indeed adorable. I did my best. I have a confession. What kind of confession, Sushi? I will eat chicken burger soon, Rip. It's fine, Sushi. It's fine. It's fine, so I'm not mad at you. It was meant to be. I get it. It's the circle of life, unfortunately. You did great. Love the sticker. Let's go. We are going indeed. I mean, we are just getting started on the next one, which is gonna be a Chibiriku sticker pack, and yeah, I will have a lot to do with it because humans are unfortunately a lot harder than chickens. But I will do my best. What a surprise. Sue will lurky and work on arts too. Vibing with you. Thank you very much for the vibing, Sue. And thank you for being here. You always make my day. Oh my. I just don't feel the vibes with this mouth. It's too small. How should I do it? And why is it keep breaking? I don't like the mouth.
Nor in here, nor anywhere else. This is gonna take forever. Sziasztok, Simi! Hogy vagytok? Bocsi a késésért. Néhány apróságot el kellett intézni, és ők voltak az apróságok itt fent a kép tetején. Kófin most már csipés matricák elérhetőek, kipi. Oh no! I was even drawing on the wrong layer. Ah! Why? Why am I keep doing this to myself? Szia, Kormi! Ajajó! Mi újság? Hogy vagyunk? Viseld egészséggel, viseld egészséggel. Na viszont, váltok zenyét, mert ez egy picikét épp, hogy csak egy picikét bealvos. Sikítós popslágerek, azok milyenek? I mean... Mi újság, Csibim? Hogy vagytok? Jöttem 100 szélient játszani. Ja, imádlak, Kormu. Köszi szépen, hogy itt vagy. Hello, Mark. Tia. Téged is jó újra látni. Moonlight, you're my starlight. Jaj, Csibék, mennyi minden lesz ma. Elképzelni nem tudjátok. Helyesbítek, hogyha olvastátok a Discord szervert, akkor de. Sok újdonságunk van, mindjárt neki is állok felsorolni őket, csak még előtte megpróbálok megszülni egy tűrhető szájat. Ezzel talán meg tudok békélni. Fun fact, sose volt a felső ajka morúzs. Kormu, köszönöm szépen az 5 giftit szubot. Nagyon drága vagy, köszönöm. Köszi szépen a támogatást, azt a mindenit. Most már van csibéje Jonaxnak, Lokatandinak, Tucsmilolónak, Rosaint Bluntnak, és Dacvan K-nek. Tessék, de csak azért, mert bírom a fejed. Én is bírom a fejed, Kormi. Ez kölcsönös, köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Yeah. Na szóval azt ígértem, hogyha meg vagyok a szájjal nagyjából, akkor mesélek. Fú, Csibék, hogy milyen hét vár jövő héten. The next week ahead of me is so busy. So very busy. Annyira elfoglalt leszek, hogy ez valami hihetetlen. Kész az első matrica csomagunk, de nem állunk meg, menjünk tovább. De most jön a Csibi matrica csomag, úgyhogy most ezen is dolgozunk. Aztán valamikor, holnap felveszem Tosinak is a rendelését, az avatárját illetően, úgyhogy avatárrajzi streamek visszajönnek, Rick streamek majd hetek múlva, de visszajönnek. Úgyhogy az is lesz, meg mindenki is már kérdezi, hogy mikor leszek szabad, én meg általában mostanában már kezdem azt mondani, hogy jövőre. Úgyhogy, ja, commission hátán, ami nagyon jó, mert pont most terveztem komolyabbra venni a formát commissionok terén,
VGen érkezik jövő héten. Úgyhogy ja, az, hogy én fanatrajzi streamet csinálok, meg post, sajnos tornó, illetve az is tornó, hogy hétközben pihenjek, hétvégére lesz áttéve majd a Kotkodás, végre begyógyult a kezem, cserébe lett egy sebhely az egyik bücskömön. Szegényem. Tia Negán. Jó újra látni téged. Szóval, Coffee Shopban elérhető most már a matrica csomag. Azok, akik ott voltak Mondokonon, megkerestek engem, és odaírták a nevüket a papírosra, ami nálam volt. Őnekik ma kimennek közvetlenül Twitch suttogásba, de ezt még 8-szor el fogom máma mondani, hogy senki nem maradjon az infóról. Twitch suttogásban a biztonság kedvéért, mert vannak közületek olyanok, akik nincsenek egyszerűen fent még mindig a Discord szerverünkön, és nem is akarom erőltetni. Why don't blind people like skydiving? /... Scares the shit out of their dogs. Rabanisia Sebekuk. Pro tips, Captain, next time write sheet like paper sheet and it will get through the auto mode, but I can't get it out, I'm afraid. I can't let it out. Átütöttem a lambériát szó szerint. Szegényem. Na szóval, hol tartottam? Várjatok, beleszavarodtam a saját szavamba, újra kell kezdenem. Matricák, kész. Igen, Twitch suttogásba küldöm el mindenkinek, minden követőmnek, aki engem megtalált Mondokonon, a kupont az új matricákra, hogyha nem csak ezekre az új matricákra, hanem minden termékre is, ami még felkerülhet a shopba, az a kupon még egy teljes hónapig, tehát szeptember végéig még érvényesek lesznek. Szia, Egyszem! Köszönöm szépen a 7 hónapot, azt a mindenségit. Elindult egy vonat. Örülök, hogy vájból. Szia, szia! Szia, Csajos! Úgy nem már. Elindult már. Köszönjük szépen a napi bölcsességet, Negán. Nincs kiszállás. Illetve ma még egy rajzot kisorsolunk, egy ingyen rajzit kisorsolunk azok között, akik ott voltak még a konon. És oda merészkedtek hozzám. Köszi szépen a hype-vonatot, egyébként Egyszemnek és Korminak még nem fogta fel az agyam. Egyszemnek és Korminak nagyon szépen köszönöm a rengeteg támogatást. Köszi szépen, hogy ilyen régóta itt vagytok velem. 7 hónap, azt a mindenit. Hát nem tegnap volt 7 hónappal ezelőtt. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Jaj. Nagyon drágák vagytok. Jó napot mindenkinek, Rabóna 3 csibei. Jó napot neked is, Kera. Tia. Mit hagytam ki? Havajlag gözöm sincs, még a többi eszembe juthat később, hogy lehet puskáznom kéne Discordról. Apropó puskázni, gyorsan megnézem. Oké, nem hiányzom senkinek YouTube-on. Sziasztok, YouTube nézők! Tudom, hébe-hóba vagytok csak egyen-ketten, akik esetleg még nem ismernének, Riku vagyok, illusztrátor, nagyon örvendek. Gamba, az még rulett parancs? Riku. Várjál, Kormó. A rulett parancs. Én úgy tudom. Tehát én úgy tudom, hogy csak az. És a gamble után is és a rulett után még be kell írni, hogy mennyi. Az összeget. Azt nem tudom, hogy mit csinálom úgy akkor, hogyha nem írtok be semmit. De egyet nem lehet elrulettelni, 30 a minimum. És én megint buktam, nem hiszem el. Tegnap óta vereségszorozatom van. Jaj, nem igaztottam jegyet szerelem vonatra. Hát, mint nem mondjak én se, de semmi baj. Ide nem kell jegy. A rózsarajletem, de csíp. Viseld egészséggel egyszer, viseld egészséggel.
Meg jó kedvel. Meg kukoricával. 2 bumma bum, de... Azt a mindenit, Vitbrox, nagyon szépen köszönöm a giftet, amit Iatolsinak adtál. Köszi, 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 köszi. Azt a mindenit. 3-as iPhone a tipi. Nagyon királyok vagytok. Köszönöm szépen, Vitbrox. Elhalmoztok engem. Jaj, meg se érdemel el titeket. Azt mondja, hogy közben itt ment a zene, csak le lett állítva, amíg szólt a Demmien. Melyik maradt? Ez nem rossz. Rabona 3 csébe szívecske. Rabona Trexibex, Rabona Trexibex. Az micsoda? Rabona Trexibex. Itt Proxnak megküldök egy Rabona 3 csibe patot. Ami ha nem csengel nektek a buksisimi. Rabona T-rex, Jó fele haladunk. Jaj. Azt mondja, hogy kéne ennek a jó madárnak egy haj. Fej, szem, haj. És most is csak azért dolgozgatok 10 millió mappában, mert egyrészt nem akarok bajlani a körvonalrajzolással, úgyhogy a Clip Studio-ra bízom. Másrészt nem tudom, hogy ezeket meg akarom esetleg animálni, mert úgy tök cuki lenne. Hogyha lenne egy ilyen kis gifem dísznek. Nem tudom, hogy hová. Dísznek. Hi, Insensato. Enki. Good to see you again. Hi. Yes, we are having a hype train. Jaj. Csibé, mi mindenről le nem maradtatok? Fú, mennyi újdonságom van nektek. Mennyi újdonsággal nem szolgáltok nektek. Kezdésképpen van egy új matrica szettünk. Ko-Fin elérhető. We are having a brand new sticker pack. Digital sticker pack, let me remind you, it is digital only, so PNGs, no printed stickers, just the files. Csak hogy emlékeztessenek titeket, a Ko-Fi shopunkba felkerült 7 új matrica, ezeket megvehetitek csomagban is, meg külön-külön is. Arra figyeljetek oda, hogy ez nem nyomtatott matrica, hanem csak PNG-k. PNG-k, úgyhogy igen, PNGs, ahogy mondod, Zoe. Úgyhogy senki ne várja azt, hogy én postázzam hozzád a valódi matricát. Yeah, wow, I just received a sub. Try this, what is it called? Ciao neked is, Zoe. Insensato, try this, not to redeem, but what is it? Command. This way you can hatch from your egg and you can become a chicken like we are. The annoying part is that it changes me back from rose gold to a yellow little chicken. But now we are good. Szia, Rafael József, jó. Kérek 3 rabona csibét szívecskével, aztán csibe szívet 3 rabonával. Mit csinálnál te annyi rabonával? Pépa vagy? Amúgy van papírcsákunk a boltba, hogy aranyba kerül-e, vagy bitbe, arról most halmány a fogalmam is, de van.
Valaki szeretne papírcsákot felvenni a buksiára. Eddig is volt, csak eddig elfelejtettem szólni róla. Sikeres a hype-onat! Még egyszer nagyon szépen köszönöm egy szemnek, Korminak és Bitfroxnak, hogy ilyen messzire eljutottátok a hype-onatot. Majdnem eljutottunk egészen Pestig. Nyitottam egy kiabáló axelotot. A színvonal, gyerekek! Úgyhogy most dolgozhatunk a következő packen. A következő pack nem más, mint Csibiriku. Mindenféle Csibiriku. Nem tudom még, hogy az egy hány darab boss-set lesz, lehet, hogy csak 3, fogalmam sincs. Hogyha pedig azzal is meg vagyunk, felveszem Tosinak is a rendését, úgyhogy VTuber avatar készítő streamek jönnek vissza jövő héttől. Meg még másoknak is a komissionjait el szeretném vállalni mellette, úgyhogy jó lesz. Jó lesz. Fel vagyok készülve arra, hogy túlterheljem magam. De nagyon jó lesz. Az mi? Az egy kiabáló axelot. Akkor vele kész is, Riku? Igen, vele kész. Az én felfogásom szerint kész, meg még nem tudom, a csajos pont akkor, amikor én átadtam neki az avatárt, hogy szia, szerintem ez már a végleges, de le kéne, hogy csekkolt, hogy minden oké-e, Csúri lebetegedett, de úgy nagyon csúnyán, de úgy nagyon-nagyon-nagyon csúnyán, alig él. Úgyhogy Velának innen is küldjük a puszit meg a virágot. Én az avatárját késznek látom, azóta is ellenőrzöm, hogy van-e rajta bármi hiba, de hogy mikor lesz a fullos avatárja újra debütálva, arra szerintem még adjatok egy kis türelmi időt Velának. Nem csak azért, mert most nem érzi szegényem jól magát, hanem azért is, mert lehet, hogy nagy bulit akar köré csapni. De ahhoz, hogy nagy bulit csaphasson, ahhoz először meg kell jönnie a saját programjaiból, meg nyaralásából, stb. Úgyhogy lehet, hogy ő ezt el fogja halogatni egészen novemberig. Ki tudja. Úgyhogy légy, legyetek türelemmel a csajos felé. Ha van infó Belánál, lássátok meg, majd megosztom én is. Októberig szerintem fix nem lesz. Hát nem tudom, a remény hal meg utoljára, de ja. Amennyire nekem mesélte, hogy ér rá. Mindegy, nem akarok butaságokat mondani, úgyhogy csak ennyit mondok. Tervezünk vele a pár ember nagy és közös repó is, nagyon collab stream lesz. Nem hiányzott ez a hangeffekt. De azért köszönöm szépen, hogy megsimogattad vele a fülemet, Zoe. Jól esett, kilázott a libabőr. Hey, well, everybody's heard about the bird, BBB bird, bird, B-bird's the word, bird, the bird is the word, bird. Well, the bird is the word, bird. B-bird's the word, bird. Well, the bird is the word, bird. B-bird's the word, bird. B-bird's the word, bird. Well, the bird is the word, bird. Baby, I know. Ezt már mögé kéne. Külön rétegre. Örülök, hogy elvájboltok. Mi nem lesz, gyerekek, mi nem lesz ezen a héten? Annyira imádom, amikor a dead joke-ot lefordítják magyarra, és semmi értelme nincs.
Nem tudom, én ilyenre szerencsére egészen ritkán találkozom, Zoé. Miért, melyiktől mászolt tipikusan te a falra? Látom egy oldalt, ahol csak angolok. Kormu, köszi szépen a giftet Kera számára, te rendes tőled. Elolvadok. Köszönjük, köszönjük. Yipi! Újra ki tudsz kelni, Kera. Újra lehet dinomaszkod. Újra lehetsz kék. De rendes tőled, köszönöm szépen, Kormu, hogy megajándékoztad egy szubba Zoét is. Egy igazi őrangyal vagy. Oké, mentem kávét csinálni. Jó kávézást, jó kávézást. Nézzétek meg, micsoda egy gentleman ez a Kormu. Meg nem csak ő, természetesen. Nem tudom, hogy most mi ütött a lejátszási listámba a Skepti, de most nekem is tetszik. Nekem is tetszik a vibe. Hogy néz ki amúgy a haja? Listen to you, right now. I just try to be nice. A, B, C, D, E, F. Jin, mi ez az iszonyú csámcsogás? Semmi, uram, csak a 4 fal. Ez jó! Hoppá, mi volt itt? Kormu, a harmadik giftelő? Nem maradtál egy hype-vonatról is, mester? Volt itt egy 3-as hype-vonat. Egy szemnek, Kormunak, meg Vitproxnak köszönhetően. Aztán még kaptak utána is páran egy-egy giftet. Látom, hogy Kera ki kell, de hol van? Hogy van ekkora tömeg ezen az asztalon, hogy nem látom Kerát? Nem működött valamiért. Riku csík, nem Chicken Riku. Kera szívem. Ez a parancs. Tessék, hadd segítsek. Ez az. Másod ki azt, amit nem megküldtem Keramet, ez most... Hol vagyok? Ott vagy sárgán. Ott vagy az azt a túlodás sárgán. Nekem is vissza kell állítanom magamat, úgyhogy picit irritáló, de meg lehet szokni. Igen, sárgán, de hogyha átállítod magadra, akkor már 4 jeleztek lilák az asztalon. Én nem, az előbb többen voltatok lilák az asztalon. Az előbb 3 lilát számoltam, és egyik se volt Zoé. Ellopják a színemet. Jobban vedd vissza, ami a tiéd, Zoé, nem állok az utadba.
De az, hogy Lali lila, az úgy... Igen, te fehér vagy, Negán. De te is bármikor átszínezheted magad. Tudjátok, itt a buksi mellett van a lila SA feliratú ikon, és akkor azzal tudjátok színezni magatokat, parancsokat végrehajtani, bla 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 bla. Majd egyszer csinálok róla egy videót, egyszer jövő héten. Jövő héten már ezt igyekszem belepasszírozni a teendőim listájába, hogy csinálok nektek egy fullos tutoriált arról, hogy mi mindent lehet csinálni egy csibeként, és ha csak egy dolog érdekel titeket abból a videóból, nem mind a 30 info, akkor rakok bele ilyen kis, tudjátok, jelölőket, hogy beletekertek és előre látjátok, hogy a következő 5 percben erről lesz szó, és átugorhatjátok, ami nem izgat titeket. Igen, Keraki, hol a ruha meg a szín? Vissza tudod venni, csak meg kell keresned. Ne aggódj, Kera, nem vesztetted el. Igen, Kormi ezüstet, Szemi pedig rose gold. Csak most nincs itt Szemi. Vagy nem látom. Jaj, Kera, hogy el van bújva. Honnan volt ennyi pénzük? Emlékszel, amikor velem rúletteztek? Úgy tűnik, belejöttek. Nem volt egyszer annyira csóró. Már jó a rulett, hogy nem csak lúz van? Igen, már jó a rulett. Már úgy működik, ahogy illik neki. Hold me in for tonight. Látod, nyertél is egyből. Így kell ezt. Ennyi. Ennyi, de jó. Csivikó is nyert. És most a következő, aki megpróbálja, pont nem fog nyerni. De, Mester is nyert. Zöld csirke vagyok, akarom mondani, Dino. Jól áll neked a zöld Kera, bár már megszoktam, hogy kék voltál. Igen, 60 másodperces várakozási idő is van, meg néha a bot meggondolja magát, hogy ő nem érti, hogy te mit akartál, úgyhogy írd már be újra, léci. Ilyenkor nyugodtan csak írjátok be még egyszer. Nem lehetsz fölni a Valaki tudja, függőséget. hogyan lehet a TTS-at dadogtatni, elő akarom beleadni jámborgyeket. Magyarul nem. Magyarul erre eléggé kevés lehetőségünk van. Hogy dadogtassuk a TTS-t. Teeth Malari. Let's go gambling. But it's fun this week, Skepti, because it's not real money. Kadabra, abracadabra. Zoénak bejött. Azt a mindenit. Csivikónak is bejött a duászbukot. Van csak ön nekem.
Egy 20-as azért fájhatott. Ouch. Részvételmester. Nyerjétek el a ház pénzét, csivék. Hajrá. Negán, szerintem próbáld újra. Szerintem most csak simán buta volt a bot, és nem vette be a parancsot. Vagy alszik. Alszik, mindjárt visszajön. De hogy történtek el? Negán nyert. Akkor most próbáld újra a duház. Na, Negán jön fel, mint a talajvíz. Na mindenki go all in. Hogyne, aztán majd sírtok, hogy hagyjam vissza. I can buy myself flowers. Hoppá. Ezt akartam. I can keep myself dancing. And I can hold my hand. Az allint azt kötője nélkül írjuk, mester, de ne csináld. Így jól írtad, csak a kötőjel nem kell bele, hanem... Jó. Értem, bocsánat, én vagyok a buta. Pillanatra megijedtem, hogy komolyan gondoltad. Ne allineljetek, csibék, nagyon veszélyes játék. Inkább játszatok csivásszal. Arra már azt mondom, inkább játszatok mesterrel. Give myself words. Így már jó lesz. Mi a szősz? Ne! Ne! Csivikó, hogy kihívtad mestert, elvesztette az összes aranyát. De hát ezt mondtam, hogy azért ne allileljetek, hogy ezt legyen a vége, hogy Riku néni ad már vissza a pénzem. Csivász. Megteszem, de legközelebb észre. Azt mondja, hogy Stream Elements. Parancsolj! And it's kissing you. Riku Sugar Mommy, give me back my seats. Valahogy úgy. %-os X-kamat 3 év.
Úgy már tényleg realisztikusabb lenne. When it's kissing you. Ezt, amit még meg se rajzoltam, én ezt már most akarom egyébként egy ilyen, tudjátok, ilyen akciófigurának így az asztalomra. Cuki a kiciriku. When it's kissing you. Folytassuk, vagy újra elismétlem, inkább így mondom, újra elismétlem csibéim a szolgálati közleményt. Figyeljetek ide, Rikura. Figyeljetek nagyon Rikura. Akik, ugyebár, ott voltak a mondokonon, és felírták a neveiket a papírra, ők ma kapnak egy kupont az összes új matricánkra, és azokra is, amik az elkövetkezendő 1 hónapban jönnek ki. Tehát nem csak egy matricára tudjátok felhasználni, meg nem csak erre a matrica csomagra, hanem lesz egy 30%-os kuponotok, ami kitart addig. A kód maga kitart addig, amíg le nem jár, ami pedig szeptember 30. Az a baj, hogy én is elgondolkodom rajta, hogy most akkor jól értelmezem, de szerintem jól értelmezem. Hogy van egy kódotok, és akkor az érvényes nektek egészen szeptember 30-ig. Nekem ezt írta a Kofi, hogy így működik a rendszer. Hol tartottam? Ja, és ma kisorsolunk még között a 10 nem tudom hány ember között egy ingyen rajzot, amit a Szubatonon csináltam, emlékeztek? Tustintával, meg aranyfestékkel. Jaj, nem lehetne október. Sajnálom, Csivikó. Kell rá egy lejárati idő, és nem tartott semmi se sajnos örökké. Szeptemberben vízórát kell cseréltetnem. Annyira... Szerintem merem kijelenteni, hogy annyira nem gáz. De megértem. A subatoni festményét Rikunak. Igen. Amit Szubatonon csináltam, tustintával, meg aranyfestékkel. Azt a képet kisorsoljuk azok között, akik ott voltak a konon, és elpostázzuk. Ajándék deszű. Úgyhogy az csak úgy. Az úgy a fő nyeremény. És az a sorsolás, kiírtam a szerverre is, hogy 18 óra 30-kor lesz. Valamelyik szerencsések lesz egy 70 év múlva milliókat érő festménye, hogy ne. Hogy én olyan híres legyek 70 év múlva. Dance the night! Nekem amúgy azon gondolkodok, van vajon rejtett tehetségem a csibikhez, vagy csak így most alakult ki a rutinom, mert valamiért jobban imádom, bár most pedig. Nem tudom, valahogy egyszerűen imádom, hogy kinéz. Vagy a hajdinamikája az, ami ennyire megigéz, nem tudom.
Addigra csak meghódítod a világot a nagy terveddel, engem ismerve. Mondjuk lehet, hogy tényleg kedven évben azért vele fog telni. Hát, ha... Na és a bunker falája fog mutatni. 70 év múlva közel leszek a 100-hoz. Szerintem 70 év múlva sokan közelebb leszünk a 100-hoz. Világ urának festménye meg csak ér milliókat. Ezt a logikát nem lehet megcáfolni, mester, igazad van. Végül is. Akik pedig egyébként versenyben vannak a festményért, azok nem mások, mint a következők, olvasom fel a nevüket. Bementó, Mester, Marcit Gaming, Csivikó, Princess Műzli, Szívecske, Ittus-Kittus és Kuroly Hikikomori. A többieknek azóta is sikerült bekövetniük, pedig már eltelt egy hónap. még kettő emberre vártam, és rájuk rá is írtam egyébként DM-ben, Twitch-en, suttogásba. És azóta se. Hát az ingyen festmény. A festmény dájó, a Shiroriku. Ki fogjuk sorsolni az előbb felsorolt emberek között, és igen, te is rajta vagy, Csibikó. Úgyhogy igen, lehet, hogy nálad fogja díszíteni a bunkert. Ezt tudom, a Karle endítést kérdeztem. Ha én nyerek Rikoinért, eladó lesz, eladnád Rikoinért, tényleg? Nem pont most mondtad, hogy az egy aranyat érő izé lesz? Áj, balandok a lányok. Hol tartottam? El fog zavarodni. Igen, így valahogy. Légy szíved már fel a szint. Köszi. Shakira, Shakira. Tudni? Hogy visszaforgatom, hogy tudjalak vele támogatni, ha én nyerem, és akkor odaadnom top bitelőnek, vagy szubbolónak. Figyelj, onnantól, hogy a tiéd, én már nem szólhatok bele. De rendi tőled, hogy egyből rám gondolsz, mindjárt elolvadok, mester, téged se érdemellek meg. Ha már most nem tudok én giftelni. Nagyon rendes tőled. Köszönöm, hogy még ilyenkor is gondolsz rám. Köszönöm. Ma el vagyok kényeztetve általatok, csibéim, abszolút. Teljesen meg vagyok illetődve. Meg attól is meg voltam billentődve, amit tegnap itt egy szemlen nyomott. Kapunk Kormutól az üzenetet. LOL chatben. Hogy amúgy egy szem pörög nálad chatem, mint a bugosséga. Én még írok és szólok, hogy micsoda. Jövök ide és nézem, hogy egy szem ajándékozott nekem, amikor még a stream sem ment. Köszönöm szépen, csörösom, de téged se érdemellek meg.
Hát ott tényleg majdnem bőgtem, ott úgy voltam vele, hogy hát összeteszem a két kezemet, hogy nekem ennyire támogató és szerető közösségem van, és nagyon szépen köszönöm. Köszönöm azt is, ha csak itt vagytok, ha csak lörköltök. Nagyon szépen köszönöm, hogy támogattok engem, nagyon rendes tőletek. És azon gondolkodok, hogy kirakjam a 18 pluszos helyzet, de hát ez csak egy rajz, és mindjárt kerül rá ruha. Twitch ne bánts! Se YouTube. Mit táncolunk? Minek örülünk? Mitől ugrottak egyet a sibék? Vagy szellemeket látok? Nem is ugrottatok? Az előbb, mint láttak volna megmozdulni titeket így a szemem sarkából. Lehet halucinálok. Gyermektest össze, lehet lesz baj. Csak nem. Mondom, gyors leszek. Hát ennek sok köze az anatómiához már most nincs. Hű, nem jó. Nem jó, bele fog bolyorodni. Csibinek is anatómia hűnek kell lennie? Hát legalábbis köze kell, hogy legyen hozzá. Tehát, hogyha köze sincs hozzá, az azért látszódik, érződik. Tény, hogy az művész diktálja a szabályokat, amikor csibikről van szó. Tény és való. De azért legalább egy gyerek testarányait tartani kell. Minden teljesen aránytalan nem lehet. Azért mindent nem lehet ilyenkor se. Nehéz elmagyarázni, de a távolságok, az egymáshoz való távolságokat nagyjából tartani érdemes. Mert különben egyszerűen nem tudom, nem érződik jónak és kész. A legtöbb ember ezt csak érzésre tudja megállapítani, hogy valami arányos. Belőle nem sem. kondisz lesz. Milyen kondis? Olyan lesz a szeme, mint a mostanié? Valami hasonló, igen. Csak egyelőre még csak az alapszíneket fektetem le. Egyelőre még csak az alapszíneket fektetem le, meg az alapformákat, majd az árnyékolás, színátmenetek, azok jöhetnek később. Előbb legyen mit kiszínezni. Meg legyen mit árnyékolni.
Ha valaminek a formája megvan, akkor utána már könnyebb kimatekolni, hogy arra hogy esik a fény meg az árnyék. Általában. I got a gun loading clip, no girls. Girls got a die, gunshots mixed with drums. Wake up with no hoi oo Julie oi oi iota h iota. I can't baby jeans, you and your penis improvements slash. Juice just tilde. Jump in the Hát itt sok minden volt szkepti, ami miatt nem engedem át az automódon. A Skepti küldött be megint egy ilyen TTS cuszlit. Sose jut eszembe a rendes zene, mindig ez a gyökér copy-paste mém jut az eszembe. Értem. That's what dának. Jaj. Egyelőre ehhez többet nem nyúlunk. Oké. Ruci. Vagy mi azt hiszem. Meg esetleg egy kis részletezés. Előbb egy picike részletezés. Így, né? Csibi ide vagy oda. Én rajzoltam, úgyhogy az én sztenderdjeimnek meg kell felelnie. Oké, és most már jött rá a ruha. Mindjárt. Nagyon sok minden nem adja ki. Nagyon sok minden nem adja ki. Most az anatómiai részen. Egyik rész túl tömzsi, másik túl vékony. A karok határozottan túl vékonyak lettek. Jó, mindjárt.
Oké, ezt majd javítgatjuk tovább. Nem sokára el kell bújjunk, mert olyan kigyújteszik a bepipölés, hogy itt minket egyben ágécek leszünk. Majd én megvédelek. Szörnyűek vagytok, nem emel, hát tartja ezt a marha nagy tollat, amivel rajzol így maga körül. Ez a téma. Most lesz jó kb. Kb. Már ha ilyet mondhatok egyáltalán. De most meg túl hosszú. Oké. Ruci. Itt most legyen a klasszikus. Oké. Szerintem az előső kart úgy, ahogy van, majd rárajzolom utólag. Rezi más, hogy nekem térben nem A közel fog jönni. 30 évvel ezelőtt történt varginhai UFO incidens az egyike azon klasszikus UFO eseteknek, ám az UFO-k mellett több szemtanú számolt be olyan rejtélyes lények jelenlétéről, amelyek a legnagyobb jóindulattal sem nevezhetők embereknek, vagy egyáltalán emberinek. A lénynek olajos bőre, nagy piros, de nem vörös szeme volt, ami aránytalanul nagy volt, apró szája és hatalmas feje. Mire akarsz utalni ezzel? Ez gonosz volt. Tegnap este néztem. Ez nagyon gonosz volt, mester. Oké. Ungefähr. Így készült anyátok, Jami? Igen. Megkérdezzétek, hogy az agyomnak miért könnyebb rétegről rétegre megrajzolni amúgy a szavatáromat. Egyszerűen így könnyebben idézem fel, hogy is volt a ruhájának a struktúrája. Piros. Melyik piros? Hát te voltál, az nem? Vagy valami ehhez hasonló.
Feel the love. Kicsit benéztem, de csak egy kicsit. Oké. Szia, Szemszeriász! Ellerózsikum, ez eddig úgy néz ki, mint valami vállalható. Miau, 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 miau. Még jó, hogy nincsen cipőm. Ilyenkor ez egy jó pont, nincsen cipő. Bam, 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 bam. Mostantól csak akkor hiszem el, hogy erre voltak az ufok, ott van a Pataki Attila is. Jaj! Most a Csivirokli fúszba tolja. Nem, srácok, ti még nem látjátok, de akkor megmutatom. Ott lesz a toll a kezében, és rajzol saját maga körül. Egy akkora tollal, mint ő maga. Ez a koncepció. Ne szívassatok! Hiányzik a leírás és a Csivisz között, hogy 3 szarva meg nem borna a bőre. I see. A Csivi nem ülnény, csak 1/1 másra ír erre Rikunak. Ne gonoszkodj, Skepti! Don't be a meanie. You're mean. Nekem meg egy ülnény. De miért? És csireklábú lesz, csak nem lesz cipője, mint a modellemben. Nagyon cuki kis kakas csirke. Most így sütközöttem meg a családtagot kakasinom volt. Nem, mindenki a rokonyaimat eszi, már kezdem megszokni. Már ügyet se csinálok belőle. A bosszirikó azért 100 seprűre, hogy eléri a felső polcot. Van egy jó hírem, Csivikó. Ha már Skeptit kitűzöm, akkor téged is. És csőrénél fogva hát, ha akkor... Hát akkor nem tud megszólalni. De most... Nem már! Rossz Skepti, ne ugrálj rajtam. Na, úgy, elnyugodni. Micsoda? Szia, Csivirikó vagyok, Mézus. Szia, Csivirikó. Buwan Pobachan Rabani Siesabekuk. Tudod, kit hívja bátyánnak?
Meg egyszer köszönöm Korminak GIF szabott tökéletes névnapi ajándék, köszönöm Rabóna 3 csibe Boldog szívecske, névnapot, Rabóna Kera. 3 csibekúk. Boldog Kera napot! Sorry. Boldog Kera napot! Boldog névnapot, hé! És most meg kéne nézni gyorsan a tárban, milyen névnapok vannak, vagy nem ám. Sorry. Ezzel a hajtincsemmel nem számoltam. Neki hogy kéne állnia. Folyton elfelejtem, hogy ilyen oldalhajizém is van. Rajzolj Csibit, az könnyű, és tök jó. Aha. Aha. Hát hadd súlyok nektek valamit, nem könnyű. De legalább nem is olyan nehéz, mint a VTuber Avatar. Azért adni adom. Ha valamelyik kötök rendelni akarna tőlem, Csibit, állok elébe. A kedvem több hozzá, mint a tapasztalatom, de állok elébe. Azért az üzenetét bánhatják az, hogy IRL... Ja. Anci tűzkimestert. Csak akkor, hogyha kitűzhetlek mellékre, hogy azért ne egyedül szenvedjen. Deal is a deal. Úgy tűnik, akkor mindenki lóg mesteren, ez nem én voltam. T1. Törlöm. Ez itt tök jó réteg lesz a tollaknak. Hogy nekem minek van ennyi toll a fejemen? Egy, 2, 3, 4, 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Nem tartom fejben hány tollam van. Állandóan hullanak. Ha szenvedek, mind szenvedjetek. Oké, szenvedjelünk. Honnan van a rajztábla támasz? Temu vagy Alibaba? Milyen rajztám? Nem értek kínai írásul. Várjunk. Ha ugyanarra gondolunk, Csiviko, akkor mindjárt válaszolok, csak most nem tudom, mire gondolunk.
Oda vagyok kitűzve. Csíkó kínai írásul. Valaki elkezdett szólni nálam. Oké, mert... Miért kérdezzétek, hogy ez mi volt? Be akartam nyitni magam a Twitch-en. És véletlenül megnyitottam és véletlenül elindult valakinek a streamje. Név szerint Zsombej HD-nak nagyon jó kis angol akcentusa van. És nagyon jó kis magyar akcentusa van. Megszólalsz, Riku, megütlek. De nem találom a csíkot. Ja, hogy az! Megvan. Amúgy Amazon. Made in China, de Amazon bondéje. Ezért hallózunk, hogy lejárok majd feedelni a lénet direkt. Az milyen fenyegetés. Don't stop. Szerintem én protestál, vagy mi? Ellenkezek. Nem tudom, hogy milyen szót akartam ehelyett használni, de majdnem rosszat használtam már megint. Szerintem én most nem fogok magamra hallgatni, és nem rajzolom oda még a hajcsatomat is. Mert minek? Annyi részlet van feleslegesen az Avimon. Annyi, de annyi. Meg van köztük egy csomó, ami nem felesleges, tehát tényleg jót tesz a dizájnnak, de... Miatt a szenvedés újra rajzolni az avatárt? Ezek a kis tincsek így, amik így elállnak így a fejem tetején, ez cuki. Ez marad. Itt valahol a tollaimnál. Ez marad, ez cuki, ezt szeretem. A túladon egy picit magasra került, de mindegy. Viszont ezek az oldalhajak, ezek nem csak egy felesleges rémálom volt megrigelni, megcsinálni. Tényleg egy kín volt az egész. De még ráadásul nem tudom. Hát, hogy mondjam, nem azt a célt szolgálják, mint amire én gondoltam, hogy jók lesznek. Hogy tisztán és érthetően fogalmazzak, és ne csak így köntörfalazva. Eredetileg kiemelni akartam bele a látványt középen, de helyette meg olyan, mint a takarná. De ha meg eltüntetem, akkor meg a pofimnak a formája megváltozik, úgyhogy maradnia kell. Csak az, hogy ilyen hosszú lett, az volt felesleges húzás. Lehetett volna olyan hosszú, mint a pajesszaim kb. Max 1-2 centi. Amikor ne tegeljük meg DC részőket pluszban név szerint, akik nyerhetik a festményt, hogy legyenek itt átvenni. Tudod jól, mester, de ha szeretnéd, de én átdobom neked a listát, és akkor te bepingelheted, de én most streamen erre nem vagyok külön képes. Ami viszont még problémásabb, nincs mindegyikük ott a szerveren. Tudtommal. Bepingelhetjük, de amennyire én tudom, nincs ott mindenki. De már nézem a listát. Miért már egyre közeleg az idő? Hát azért messze sincs. Tény és való. Dobom át a listát. Ahogyni. T1. Töröljük.
Oké. Nem oké. ennek az, ahogyan ez áll, ez még mindig nem tetszik. Maybe így. Így már maybe jó lesz. Na hadd lám, hogy állunk eddig. Hosszú az út. Hú, de hosszú még az út. Bam, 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 bam. Kifogytam egyébként az öcsiböcsibém, úgyhogy szerintem most picit hátradőlök, picit nézem a képet, picit elmegyek egy csír. Viszont futok. Most már pláne el kell menjek öcsír, mert most hát tényleg kifogytam, és inni kell, kapom itt a ridímet. Egy 3 percen belül itt vagyok, vagy kevesebb. Futok, ahogy bírok. Futok, ahogy a lábam bírja.
Na vagyok! Shake it off, shake it off. Azt mondja, hogy itt az avatárom. Mester, Hikikomorit már elküldtem. Ő csak simán kukac kuroi. Ennyi a izéje. Profil neve, de lefotóztam az egészet, hogy profilképestül, hogy tud, hogy ki az. Műzli. Műzli is ott van. Csak meg kell találnom. Ha adsz egy percet, megtalálom. Mert azt is tudom, hogy nagyjából mikor lépett be a szerverre. Én vágok, kenek mindenkit itt. Sikita! Feltéve, hogy azóta itt van a szerveren. Megpróbálom csekkolni. Hittem én azt, hogy láttam Műzinek a nevét. Nem, ő nincs fent például a szerveren. Nem, ő neki nincsenek, vagy nincs fenn a szerveren, vagy nem találom a nevét. Nem tudom. Nem tudom, gondolom erőszakosnak szó tekintette ezt a szót. Jaj. Egy pillanat. Mindjárt jövök újra hanggal, meg ilyenek. Na, a Műzi hercegnőre például nem tudunk Discordon ráírni. Akkor. Most megpróbáltam kigooglizni neked, mester. De nem látom a nevét a szerveren, a taglistán. Se úgy, hogy Princess Műzi, se úgy, hogy Műzi hercegnő. Se ővel, se Muelvel. Hogy érted, hogy véletlenül? Jó, te lehet véletlenül stalkolni. Azt mondja, hogy T1. Töröljük a tartalmát. To my own hero. Jó, az így bibliailag nem állja meg a helyét, mert elrébb vannak tolódva a piros hajtincseim. Ja, immár accurate. Kb. 'Cause I am a champion.
De jó, hogy magamnak modellt tudok állni. Lehet, hogy le fogom egyszerűsíteni most a design kedvéért a tarét. Hogy ne legyen vele annyi meló. Azért mégse akarok örökké ülni ezeken a babázatosságokon. Lion, 'cause I am a champion. Jaj, jó. Here we go. Na csibék, ez lesz az Ultimate tutorial. Hogyan rajzoljunk Rikót? Figyeljetek és tanuljatok. A fején van egy nagy piros taré. A tarénak az elemei többé-kevésbé csepp alakúak. Hasba vágott csepp alakúak. Vagy hátba, nem tudom, egy kicsit dundik. Kicsit meg vannak hajlítva, de amúgy a csepp alakka stimmel, színre pedig piros paprika. 4 piros hajtincs, 1 rövid, 3 hosszú, hogy a madárnak a lábát is szimbolizálja. Tojás, hajcsat az ugye egy elhanyagolható tényező, de a hajcsatomon 2 tojás van, és aranyból van a hajcsat. 5 toll, a fele oldalán 2 oldalt. Bent ott, ahol a fülemnek kéne lennie, ott pedig bolyhos, pihetollak vannak. Jó nagy, frufru, jó nagy, pajeszok, 2 rövid, 2 jó hosszú. És ezt mind viszi a szél. No, you don't mean no, nothing around me. Én azt hittem ceruzával. Azzal is lehet. Azzal is lehet, a festékkel is lehet, meg digitálisan is lehet. A média az rátok van agyva. A szemembe pedig ott megy le a nap. A szemem teteje egyébként fun fact, teljesen ilyen sötétkék, meg lila, lent pedig napsárga, vagy vajsárga. Aztán fokozatosan megy át narancssárgába, pirosba, aztán pedig lilába és kékbe. Túl van bonyolítva a szemem is, igen, és itt is le fogom egyszerűsíteni majd. Határozottam. Nyakamba meg a gyémántfékre össze, de szerintem azt itt a csibin le is fogom hagyni. A ruhám az ilyen magyaros népies öltözet, és ez a japán Hatsune Miku kimonó, levágott ujjú kimonónak így az ötvözete. Azt mondja, hogy na, elvileg mindenkit elértem, csak a Szívecske nevűt nem. Követni követ, azt tuti. De sajnos többet ő róla én se tudok. Ez a Csiviko, táncolj velem! Szia, Tancsona! Tényleg táncolj velünk! Miau, miau. Mi újság, Tancsona? Hogy vagyunk? Hoppá, kifagytatok egy kicsit.
Úgyni. Amúgy fun fact még Riku rajzokhoz, Rikunak van rúzs a száján, de csak alul. Tudom, kilássa, 3 pixel. Ja, az a 3 pixel szép. 4, mert van rajta mégis fehér csillogás is. You will remember, I'll be the one you won't forget. Mennyit felhoztam én ezzel a modellel? Hogy vagytok? Aludtam az altató miatt 3 órát, de fáradtam. Ó, szegényem. Mi pörgünk, mint a búgós csiga. Mi pörgünk, mi nagyon pörgünk. Én legalábbis. Mindjárt mesélek, Tancson, csak nézem, hogy miért van ennyire levágva a fejem, de most már látom. It's going down, one more shot and another round. Sing your body now. Jaj, képzeld el, Tancsana, van most egy új matrica csomagom a Ko-fi oldalamon. Ilyen csibe matricákat lehet ott szerezni. Ha szeretnétek, akár egyesével, akár csomagban. És azt csinálom a következő matrica csomagot, ami meg ilyen csibirikus lesz. Jó, de Magyarországon délután van tudomásom, nálam meg a éhen van. Hajnali egy. Hajnali egy, ez nagyon korán van. Man, I love your style so much. Thank you very much, Sato. Thank you. I'm glad you like it. Which one do you like more, the chibi one or the real one? The original. I love this chibi too much. Way too much. The little pointy nosy. Why didn't I give myself such a pretty nosy? In the night it's going down. Sing your mother, running now. You better move. Ooh, te pure Chiviko. Bye, Chiviko. Is your necklace the flag of Hungary? It is in the color of the Hungarian flag. Yes, it is. And in my neck, you can see a medallion, which is a half Kreutzer. Kreutzer is, or Kreuzár in Hungarian, is a Australian money, and we have a Hungarian fairy tale about a chicken or about a rooster who tried to who once found a coin like this one, a Kreutzer, and the evil turkey man stole it from the rooster, and the rooster fought his way back to get the coin back. This is what the tale was about. So it's actually a reference. Yeah, evil turkey man. You are so close. I can smell what you ate for lunch. It was too Rudy. Azt tudja, hogy csinálta ilyen matricát, hogy lehet, hogy korán van, de insomniával küzdve ez is csoda, főleg, hogy 24 órában 9 óra tévre szoktam. Ó, szegényem. Ó, szegényem. Mindenki, hogy egy helyre gyűjt, véletlen lenne, mindenkinek kell a jutifalat. Mindenki kíváncsi, hogy ki nyer. Dugulás created dugulás. Yes! That's a true fact. Mindenkinek kell az ugrálom már. Jó sejtes Levi, szia! Kinek nem köszöntem még, addig itt el voltam bohóckodás közepette.
The other day I was told that goulash is a food created by Hungarian cowboys. Yes, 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 you heard it right. Where did you hear it, by the way? Where did you hear it from? Ugráló már. Ti kis hátsó szánékos mocsadékok. Csirke volt előbb, vagy a tojás? Természetesen. Én voltam előbb. Mindenki előtt voltam. Aki nem azt mondja, hogy én voltam, az hazudik. Nem igaz, mert Kero volt előbb, de én még Keránál is előbb voltam. Szerintem a 42. Tancsonál a pont. Ez tetszett. Ki volt előbb a Szentélyistennő, vagy az első Szentélyistennő? Natürlich. A honvédség, vagy a vadászgép tancsona? Honvédség, katonaság. Vadászgép meg repülő, amivel lőnek. Volt a hírekben, hogy valamelyik bázison lába kell az alkatrészeknek. Kíváncsi vagyok, úgy tancsona ismer-e ilyen kifejezéseket, mint hogy valaminek lába kell. Az ilyen nyakatekert magyar kifejezéseket. Az ananászinek a fejére nőtt egy ananász. Kb. Igen, annyi értelme van a kérdésnek. Ebbe amúgy belemehetnénk, de nem szeretnék, Negán. De amúgy ezért, de hogy mondjam, ezt lehetne fejtegetni, mert amúgy a templom volt előbb, de, vagy, mindegy, ez nehéz. Ebbe az egy irányba most nem menjünk el. Hova akartunk kiukadni? Ja, megvan, Csibék! Csibék! Ne felejtsétek el, óra 30-kor, 18 óra 30-kor, fél órá múlva sorsolunk. We have half an hour left and then we will make a raffle. We will give away one painting of mine, one IRL painting I did on my Subaton. Between those who met me on the Mondokon at the summer. Azok között, akik itt voltak, akik a Mondokonon ott voltak és megtaláltak engem, azok között ki fogunk sorsolni egy festményt, amit én csináltam a Subatonon, így érvényventve, ajándékként, és ez óra 30-kor lesz, tehát 22 perc múlva. Bigriku. Én Bigriku. Szia, Rogi! Így jobban tudok referenciaként szolgálni saját magamnak. Sibirikut rajzolok. What takes you home? Cause you wake up in my arms one more time. That takes you home. Wow, epic név. A honvédség szó mit akar jelenteni, mert ez a szóval igen, military. Szia, Szikra, szia, neked nem köszöntem már? Lehet, hogy csak szerettem volna, ne haragudj. Kihagy az agyam.
Lássuk, mi van még hátra ezen a drágaságon. The one who takes you home. Nem tudom, észrevettétek, de még hulló csillag is van a szememben. Csak hogy bonyolultabb legyen az életem. A garig. Oké. A tojással most nem fog szórakozni. A zöld csíkok, igen, azok majdnem lemaradtak. Ilyen világos zöld csíkok. What I did recall is you wake up in my arms. Need to be the one who takes you home. És most jött a morfondírozás. Ja, arany, miket beszélek, milyen morfondírozás, aranyos szegélye a szoknyámnak is. Már megvan. She's upset. Ki van csukva, hogy a ruhám mintáját azt megpróbáljam leutánozni. Örülök, hogyha a formája olyan, ami ennek lennie kell. Your story like I do. She wears shorts, girls, I wear t-shirt. She's the captain and I'm on the bleachers. Looking for has been here the whole time. Who understands you? So why can't you sleep along with me? You belong with me. Oké. Ariana Grande-ről mindig az a vicc jut eszembe, aki a neve miatt azt hitte, hogy ő egy betűtípus. Ne! Komolyan! Nem, Ársoszó, én erről le is maradtam teljesen. Szegény, biztos az Ariana miatt, meg ilyenek. Nem sűnös, eddig nem vettem észre, mert nincs ötőszögöm, hogy színeket lássad, de most már látom.